Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi várható július hónapban a szűz jegyében születetteknél? Először megtekintjük azt, hogy mit üzennek a csillagok. Az indiai számítás szerint július elején a nap még az ikrek jegyében van, és ez nincs jó hatással a szűz jegyében születettekre, hiszen hiányzik a könnyűség, valami olyan átláthatatlannak tűnik. Viszont a nap áttér hamarosan körülbelül, hogy július közepe táján a rák jegyébe, és akkor lesz egy új kezdet, változnak a dolgok, itt előre mennek, folyamodnak az események, a család áll a középpontban. Merkur bolygó és Vénusz bolygó a bika jegyében mozog, a Föld elemében. A szűz jegye szintén a Föld eleméhez tartozik, itt megvan az egyhang. Ez szerencse a szerelmi élet területén, több lesz az elismerés, itt biztosak a dolgok. Az is lehet, hogy ez a Vénusz bolygó mozgása egy hölgyet jelent, aki jó hatással van rád. Merkur bolygó előnyös, itt lesz egy jó hír, jó szerződések, rendezheted az anyagi dolgokat, sőt még nyeremény is várható. Mars bolygó olyan távolságban van a szűz jegyétől, ami bizonytalanságokat vált ki. Tehát elgondolkodsz azon, hova fektesd be az életerődet, de hiányzik az irány, hiányzik a lelkesedés. Mars bolygó jelenthet egy férfit is, aki nem tudja, hogy mit akar. Jupiter bolygó az szerencsét hoz, adja a lehetőségeket. Jupiter bolygó gyakran szimbolizálja a családi témákat is, vagy az igazságot, az igazságtalanságokat, egy bírósági ügyet. Jupiter bolygó a halak jegyében van, és az pontosan szemben áll a szűz jegyével. Ez olyan, mint egy tükör. Itt tükröződik valami, bele kellene nézni ebbe a tükörbe. De ez jelenti azt is, hogy szemben áll, itt kell a belső egyensúly, és itt van egy arany szabály, ne túl sokat, ne túl keveset, ne túlozz el semmit, de ne aludd át a lehetőségeket, hanem használd ezt ki. Szaturnusz bolygó még a vízöntő jegyében halad, de visszafele, és visszatér a bak jegyébe, és akkor itt rendeződnek a dolgok, és ez kihat a sors utadra. Ez jó hatással lesz rád, hiszen a szűz jegye a Föld eleméhez tartozik, a bak jegye szintén a Föld eleméhez tartozik, és Szaturnusz bolygó kihat a sors utadra. Itt egy álom megvalósulhat, vagy rendezni tudod a dolgokat. Július 13-án teli hold van Nunki csillag hatása alatt, és Nunki csillag jelent egy helyet, ami erőt ad számodra. Az is lehet, hogy keresed a helyedet az életben, a hivatásodat illetően, azon kívül a lakhelyet, vagy a párkapcsolatot illetően. Július 28-án új hold van, légy visszahúzódó, meditálj valami felett, itt kapcsolatokról van szó. Július 29-én Jupiter bolygó megáll, utána visszafele halad,
Itt megállnak az események, és a múltról lesz szó. Lehet, hogy valaki gondol rád, és visszatér a múltból. Ha bírósági ügyekről van szó, akkor egy pillanatra megáll minden, utána visszatekintenek, átvizsgálnak bizonyos dolgokat a múltból. És most megnézzük azt, hogy mit üzennek a kártyák, de mielőtt indítanék, felhívnám a figyelmedet arra, hogy ez egy általános jóslás, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérj tőlem egy havi jóslást, a díjam 3500 forint. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt vagy látható a képen. Előtted van ez a férfi, az jelenti a lelki társadat, de általánosságban jelenti a férfiakat is. Itt megvan a közelség, itt megvan a bizalom. Azon kívül fontos azt is észrevenni, hogy fölöttetek nincsenek kártyák. Az jelenteni a te gondolataidat, az jelenteni az ő gondolatait, de nem látható, tehát nem engeditek azt meg, hogy mások belássanak a gondolataitokba, de azt is jelentheti, ha terveztek valamit, ne beszéljetek erről. Legyetek titokzatosak, hiszen itt előttetek megjelenik a ravasz róka. Itt látható ez a hamisság, és ez lehet egy hamis nő, mert a kígyó a hamisság alatt jelenthet egy nőt. És ez a nő ott van a környezetetekben. Itt a ház körül leskelődik. Ez lehet egy szomszédnő, ez lehet valaki a családból, és rossz szándékai vannak, hiszen itt anyagiakról van szó, a halak jelentik a pénzügyi dolgokat, ez a nő kíváncsi, hogy hogy álltok anyagilag, vagy ki akar használni benneteket. Ezért ne beszéljetek most tervekről. Az is lehet, hogy venni akartok egy házat, egy ingatlant, és itt a hajó jelentheti a reményeket ehhez, vagy jelenthet külföldi kapcsolatokat. Lehet, hogy ez az ingatlan külföldön van. És itt szeretnétek, ha valami előre menne, de a háttérben itt van a hamisság, ez a hamis nő, és kihat az ingatlanra, kihat az anyagiakra, tehát legyetek óvatosak, mert lehet, hogy valaki becsap benneteket. Vagy itt lesz egy utazás, ez pénzbe kerül, és valaki itt kihasznál benneteket anyagilag. Vagy az is lehet, hogy ez a kártya egy autó vásárlására utalhat. Ami a múltat illeti, a téli hónapokat. Itt a téli hónapokban megjelenik a felhő, és az azt jelenti, ebben az időszakban valami átláthatatlan volt. Ez a torony jelentheti itt a korlátozásokat, vagy egy bírósági ügyet, vagy hivatalos dolgokat, és a levél jelenti a dokumentumokat. Mivel itt a közelben megjelenik a koporsó, ez jelenthet egy örökösödési ügyet is. Itt vannak a szerződések, a kapcsolatok. Akkor is, ha a téli hónapokban ez nehéz volt, itt lesznek most változások, a gólyák jelentik a változásokat, új kapcsolatok, és ez szerencsét hoz, itt megjelenik a nyilvánosság is, az jelentheti az elismeréseket. Visszatérve erre a hamis nőre, itt megjelenik a hold, és a hold jelenti gyakran az anyukát,
vagy az anyai érzelmeket is. Lehet, hogy ez a hamisság az édes anyádat, vagy az ő anyukáját jelenti, és valaki az ő környezetében hamis, itt a ház körül, és a ház jelenti a családi kapcsolatokat is. De hamarosan lesznek itt döntések, egy kellemes meglepetés, itt kinyílik egy új ajtó számodra, ezek a lehetőségek, itt tisztázódik valami, a csillagképek jelentik a szerencsét, változik a helyzet, és rendeződnek a dolgok. A fa nem csak a rendet jelenti, hanem a gyógyító erőt is, tehát ez is meg lesz itt az életerő. Amit a fa még jelképez, egy bizonyos helyet, ahol úgy érzed, itt le tudok gyökerezni. És ezek a változások várhatóak július közepétől. Itt lesz egy kellemes meglepetés és a szerencse. Légy magabiztos, a hajó jelenti a reményt is, de az utat, a belső utat, egy spirituális utat is. Akkor a virágcsokor jelentheti a kreatív tevékenységet, és a csillagkép jelenthet egy spirituális területet. A gólyák a változásokat, a gyermek pedig utal egy új kezdetre. A múltban ez a könyv jelentheti azt, hogy a múltban valaki eltitkolt előled valamit, ez fájt számodra, vagy ez a személy megsértett, megbántott téged, és a könyv azt jelenti, itt tanultál valamit ebből a helyzetből, és itt megjelennek az egerek, segíteni fognak. A kártyavetésnél úgy szoktuk mondani, ahol az egerek megjelennek, felfalnak valamit, és akkor az már nincs ott. Az egerek eltávolítják a titkokat, az egerek eltávolítják a fájdalmas emlékeket, és itt ez a kép, ez a sarló jelenti azt, hogy elmúlik itt valami, hiszen segít abban, hogy szintén eltávolítson bizonyos dolgokat, amit a sarló még jelenthet, egy meglepetés, mert ez olyan hirtelen jön, amikor te erre nem számítottál. Itt lesznek akkor szerződések, kapcsolatok, a nyilvánosság, az elismerés és a szerencse. Amit a könyv még jelenthet, a tudásod vagy egy továbbképzés. És olyan hirtelen jön ez az ajánlat. Te egy vonalban vagy ezekkel a kártyákkal, itt lesz mozgás, előre mennek az események. Ez a mozgás lehet sport vagy autó is. A gólyák jelentik a változásokat, és itt a kereszt a hitedet, hogy higgy ebben. Azon kívül jelent kármikus kapcsolatokat, amikor a sors utatok kereszteződik, vagy jelent változásokat, hiszen eléritek az élet utatokon, ezt a kereszteződést, megálltok egy pillanatra, elgondolkodtok azon, hogyan tovább, milyen irányba, jelenti a döntéseket is. Különösen, ami a szerelmet illeti, hiszen itt látható ez a szív, itt lesznek fontos beszélgetések, tisztázódik valami, a gyermek utalhat a gyermekekre, vagy egy kisbaba születésére is, különösen, ha a gólyák itt megjelennek. De jelent egy új kezdetet, ami erőt ad számodra, ami erőt ad számára is. Ez a beszélgetés nem csak a szív ügyre hat ki, hanem itt az utak jelentik a változásokat, ami a munkát és a hivatást illeti,
hiszen ez a horgony jelenti a munkát, jelenti a hivatást, itt az utak, a lehetőségek, a döntések, itt a halak jelentik az anyagiakat, és te egy vonalban vagy ezekkel a kártyákkal. Ez lehet egy munkahelyi ajánlat, munkahelyi változások, hiszen itt alattad megjelenik a remény, a külföldi kapcsolatok, itt kinyílik ez az ajtó, ezek a lehetőségek, itt rendeződik, tisztázódik valami, és a gyermek utalhat az új kezdetre. Ami őt illet, alatta megjelennek a halak, az értékek, a belső értékek is, hogy te értékes vagy számára, de jelenti az anyagiakat is, itt a virágcsokor, egy ajándék, nyeremények, egy kellemes meglepetés, és az kihat a szerelemre, a párkapcsolatra is, hiszen itt látható ez a szív. És most megtekintjük az egyes heteket. Első hét július hónapban itt látható. A téli hónapokban voltak problémák, nehézségek, valami átláthatatlan volt, nagy volt a csend, vártál egy bizonyos hírre, de nem jött, és ha te egy hölgy vagy, akkor az ő irányába tekintesz. Itt hamarosan kiderül a valóság, és megvan köztetek ez a vonzalom, erre utal a nap. De a háttérben látható a hamisság, valaki úgy figyelget benneteket, anyagilag ki akar használni titeket, tehát legyetek óvatosak, de mégis úgy látható, hogy változik itt a helyzet, és szerencse lesz, különösen ami a kapcsolatotokat illeti. De azért ne beszéljetek a terveitekről, mert valaki nagyon kíváncsi, és anyagilag ártani szeretne. Második hét, július hónapban itt látható. Előre mennek az események. Ez lehet egy utazás, lehet külföldi kapcsolat. Itt az anyagiak nagy szerepet játszanak, és ez az ingatlan. Egy háznak a vétele, vagy bérlete, ez lehet külföldön, ez a ház. Vannak itt még korlátozások, ami a hivatalos dolgokat jelenti. De ez megoldható, hiszen itt vannak a változások. Ez a ház jelentheti az otthonotokat, vagy a szülői házat, a rokonokat, ismerősöket, azokat, akik a környezetetekben élnek. Legyetek óvatosak, mert itt egy hamis nő figyelget benneteket. De lesznek új kapcsolatok és sikerek, itt meg lesz az elismerés. Harmadik hét július hónapban itt látható. Itt lesznek döntések, változások, kihat az érzelmekre. Azt is jelentheti ez a kártya a holt, hogy éled az álmaidat, bíz a belső hangodban. Itt vannak a lehetőségek, két kártya jelenti itt a szerencsét, pontosan ez, ami itt megváltozik. Itt lesz gyógyító erő, rendeződnek a dolgok, és ez a hamis személy, aki megpróbált téged megbántani, nem tudhatni rád, hiszen az egerek eltávolítják itt ezt az ostort. Utolsó hét, július hónapban itt látható, a gyermek jelentheti a gyermekeket, aki erőt ad számodra, itt tisztázódik valami. A gyermek jelentheti a naivitást is, vagy egy új kezdetet, különösen ami a szerelmet illeti, és a munkát, a hivatást illeti. Itt lesznek fontos döntések, egy kellemes meglepetés, egy jó hír, ami erőt ad számodra.
itt van egy kármikus kapcsolat kettőtök között, hiszen a sors utatok itt kereszteződik, és ez itt a mozgás, ezek lesznek a változások. Ez a kereszt jelenti a döntéseket is. Amikor elgondolkoztok azon, melyik irányba, hol tudtok legyökerezni, a fa jelenthet egészségügyi témákat is, és a könyv a tudást, vagy egy továbbképzést. Bizonyos dolgok olyan hirtelen fognak történni, erre utal ez a kasza, amikor nem is számítottál rá, de ez elismerést és szerencsét hoz számodra. Amit a kereszt még jelent, a hited, a vallási témák, vagy egy spirituális terület. Itt lesznek munkahelyi változások, és a beszédek, és ez a kártya, ami a munkát, hivatást illeti, jelenthet új lehetőséget, utalhat munkahelyi változásokra. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!